Üdvözlök mindenkit, én Zodiac vagyok, ez a videó pedig nem másról fog szólni, mint egy unboxing videóról. Az előző unboxing óta és volt egy rendelésem, sőt van még azóta még egy rendelésem, de az már egy teljesen más téma. Azt nem fogom nektek videóba bemutatni, ez most, amit be akarok mutatni ebben az unboxingban. Szintúgy az Idóháztól rendeltem, mint az előző videóban, és hát úgy döntöttem, hogy próbálok egy pár régebbi számot beszerezni, amit így olcsóbban be lehet szerezni, tehát az eredeti 800 forintos ár helyett 350 forintért tudjátok beszerezni ezeket az cuccokat, meg egy pár vasutas relikviát, vagy dísztárgyat, vagy ajándéktárgyat. És ebben a kurva nagy dobozban jött megint egy, ismételten nem Idóházas dobozban, hanem most az előző, a vonos doboz után egy Goesselleres dobozban jött, nem Gösszeres, nem Goessel, ez egy dán valamilyen cég, és most is egy dobozban küldték. Hát ezt a cuccot szerintem egy ilyen buborékfóliásba elég lett volna belerakni, nem kellett volna dobozáron elszámoltatni, de mindegy, kinyitom a dobozt, ugyanis már kibontottam, és az első, ami feltűnik, hogy egy csomó használt újságpapírral van kibélelve a doboz azért, hogy ne kopogjon, ne sérüljön az újság. Valamint van egy számla, amin fel vannak tüntetve a tételek. Műanyag kóstartó, kiszes és flörtöset vettem kettőt, egyet nekem, egyet a gyereknek. Akkor az Idóház extrából vettem a Gigant első-második részt, Mai magánvasutak 2015, Pán-Európa vasútjairól 2007/3, 16-os április-májusit, 14-es novemberit és 13-as májusit, valamint az Idóház extra Szergely harmadik részét. Hát úgy tűnik, hogy a Gigant harmadik részt kellett volna megvennem, ha van egyáltalán belőle, de ha nincsen, akkor beszerzem a Szergely első két részét pluszba majd hozzá, és postán maradóba, tehát ez a tételesen hozza, hogy mi van benne. Na, ezt külön is rakom. Na, kezdjük akkor. Ilyen kis dísztasakban van benne egy ilyen kiss és flirt kulcstartó, már most kicsomagoltam. Kis technikai malőr után mutatom a másik oldalát. A körlámpát nem akarom belevenni, de muszáj lesz így fogom mutatni, hogy ne villogjon bele. Egy piros flirt van rajta, és ebből rendeltem kettőt. Mindjárt, egy pillanat, csak felveszem a dobozból. És akkor itt a másik, ilyen kis tasakban van benne. Ezt félre is rakjuk, és itt az előzőnek a tasakja. Na, akkor kezdjünk hozzá. A Szergely, így mutatom, hogy ne csillogjon föl. A Szergelyes rész, ez a 2017/1. Oké, a kóstartókat elvég rakjuk. Nógrád eldezírósodásáról szól a 2013 májusi szám, és egy dezíró van rajta. Flirtözön a 2014 novemberi számban. Azért csinálom így, hogy lássátok, hogy nem csillog be. Nem szeretem én se, hogyha visszatükröződik a körlámpa, de a segédfény meg szükségletes. Egyes hernyó, ez már nem lárva állapot. Ez a 2016 április-májusi számban a hernyócska. Tök jó. A külön szám, első külön szám, ez a 2007 nyara, 595 forint az eredeti árja, 300 forintos, 350 forintos áron. V-Max, vagyis pán-európai vasutak. A második extra magazinban teher és szolgálat, vagyis a mai magánvasutak. Címlapon a plehák. Ezt így kell
És mivel gyereknek a kedvenc a gigantos hűtőmágnes kellett neki a múltkor, így megvettem neki is magamnak és a gigantnak az első részét, és a gigantnak a második részét, és akkor ezzel lesz teljes a rendelés. Számoljunk akkor 1, 2, 3, 4, 5 újság, 8 újságot rendeltünk, valamint a 2 kulcstartót. 3000 valamennyi volt összesen az egész rendelés, plusz a szállítás, ami postán maradóba sikerült. Tehát ez így jó lesz, így nagyon király. Kis kulcstartó. Imádom az ilyenek, kis szuveníreket. Egy ilyen 300 forintos tétel, tehát az ilyen... Már hiányzott, mert most le kell cserélnem nekem is a kulcssomómat, mert már szanaszét van kopva. Még ha emlékeztek a Mindshow-s videóra, akkor abban mutattam nektek a Mindshow kulcstartómat, abban volt benne, meg azon van rajta. Na, köszönöm szépen a figyelmeteket, ez lett volna az Időházas második rendelésem, mert ugye az első rész az már kiment, és beszereztünk pár olvasnivalót és szuvenír tárgyat. Köszönöm a figyelmeteket, ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot, iratkozzál fel a csatornára, ha nem tetted meg, nyomd be azt a csengőt, és találkozunk a következő videóban, PayPal leírásban, és minden más elérhetőséget is megtaláltok nálam. Na, szevasztok!